nyertő. Nem is sipozdolni lenne, ha egy kicsit. És akkor Kárai Tomi sipozdolni után, ez már azért valamit sejtett, hiszen két vitát is át fogunk majd adni. Ilyenkor ahogyan szokás, szerelők, barátok. És akik még a depóban vannak, de az autójuk járóképviselőket szeretnénk arra kérni, hogy jöjjenek versenyzői felvonulásra. Tehát van, amit be kell tolni, borul az magától. A közel 100 autó borul fel most a Rabócsi Ligre. És Tyuki bácsi, alias ugye Újházi Laci, ott ül Majerszki Gabi mellett. Ugye ő ma születésnapos, a Kék Suzuki anyósülésénél integet, ma tölti a 65. életévét. Tyuki, úgyhogy nagyon ismételten nagyon-nagyon sok boldog születésnapot kívánok. Annak az embernek, aki tulajdonképpen megálmodta a junior korát, ugye a utánpótlásos. Junior, a Bánkodi Gabi, Zsipi Robert, és jönnek a többiek, és Vitold Karobrat Lengyelországból. Jön Mózer felügyelő a Fáviával, azaz Mózer Attila, aki az előbb nagyszerű csatát vívott, Höller papával, csak így tovább. A csendes társaság, csendesen az Aszkónával, Csendes Zsolt, Nagy Laci Aladával, Minorics Ernő a Suzukival. Közben sipozdolni elszórakoztatja a nagyobbukat, úgy látom. Közben sipozdolni szórakoztatta ott a kedves nézőket, hát lefüstöli a gumit, úgy látszik. Örülnek a többiek, akik mögötte jönnek a füstben. Főleg akik itt vannak az autó tetején mondjuk. Nitro becsődik Norbert autójával az anyósülésen. Wagner Gabi a Suzukival. Karol Segyi a Seattal. Jön Remekelek, az az Elek Gabi. Ó, Sipos, szépen odapörköltél a többiek orra alá. Oda füstöltél. Atyavilág, fő az egészség. Szép lassan le tudják a fiúk az egy körüket. Hát gratulálok Siposztori, jól odapörköltél, füstöltél a többiek orra alá. Kárai Tomi széthatta a gumiföstöt mögötted. Nem is telepnél volna. Régi ismeretségükre hivatkozva nyugodtan mondhatom ezt neked. No, és akkor szerintem oda kellene, hogy mindenki lásson bennünket, hiszen hagyományok szerint ismételten 2 kupa kerül átadásra, méghozzá ugye már az amatőr versenysorozat és a OB, illetve